Nem csak az embereket, hanem az állatokat is megviseli a nagy meleg. Ilyen hőségben kevesebbet esznek, kevesebb tejet adnak, és a borjaik is gyengébbek. Kecsenovics János csantavéri termelőt aratás közben kerestük fel a búzamezőn. Abban az esetben, hogyha hőgutát kap a tehén, akkor azonnal hűteni kell, tehát le kell valami ruhafélével takarni, és akkor losolgatni kell, és természetesen egy kis hűvöst biztosítani neki. Étvágytalanság, szapor a légzés, sok ivás, egésznapos fekvés, ezek a hőstressz tünetei a teheneknél. A nagyobb gazdaságokban súlyos károkat okoz, hogy az állatok tikkadtak. Fontos, hogy a teheneket folyamatosan hűtsék, erre különböző eszközök szolgálnak. Az istállóba párásító pumpát szerelnek, illetve önitatót, amelyben mindig friss hideg víz van. Ez a hűtés 36 foknál nem is olyan egyszerű dolog. Próbáltunk beszerelni a tejelő istállókba ilyen párásító rendszert, ami állandó hidegvizet nyom ilyen 40-50 mikronos nagyságú köd alakjában, és ez csökkenti a hő érzetét egy 4-5 fokkal. Tavaly a huzamosabb ideig tartó hőségben a marhák közül sok elvetélt, néhány pedig elpusztult. A meleg miatt a tehenek 15-20%-kal kevesebb tejet adnak, a jószágok akkor érzik jól magukat és adnak elegendő tejet, ha 16 fok körüli hőmérsékletben vannak.